Emese a harmadik. Mi zajlik itt közben? Flóra? Téged hogy hívnak, cica? Ő a Flóra? Nem. Te is Flóra vagy, cica? Anyamát esetleg mi? 4. Téged hogy hívnak? Rara. Érdekes egy falu. Az az igazság, hogy az első repülőgép járat építették ki, és nagy volt a... Téged hogy hívnak, Macse? Anita. És téged? Noémi, íme. Itt van, nem tudom hányan vannak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 falubeli kislány. Akkor Levente, most vegyed le a lánytánchoz azt a kusmát. Úgy nézek ki, mint valami kozák, komolyan mondom. Azt szívesen, ha úgy nézek ki, mint egy kozák, azt nagyon szívesen vállalom. Jó, de azt tegyük le. Úgy. Akkor figyelem, a zenekar rázendít, nem a kanásztánc dallamára, gyertek ide hátrébb egy kicsit, fiú, hanem a lányos dallamra, amire kecsesen táncolhatnak a falubeli lányok. Mert a buzi lányok, mutatom, mit kell csinálni. Emeld a kendődet a magasba. Pillanat. A másik kezet tedd a csípődre. Fordulj mindenki mögé, a kendővel így lengetünk, és gyertek szépen egy sorban mögöttem. Gyertek. Azaz lányok, oda nézzetek, így kezdtek a lányok! Utcuk kislány, ugorj egyet, ne sajnáld a cipelőket. Ha elszakadt ujjat veszek, azért is van milyen leszek. Ha elszakadt ujjat veszek, azért is van milyen leszek. Megállunk, forduljuk a kétség, majd egymást Szálljuk édesnek. Nem etted meg a kakarcsot, azért nem döntük Kendő a hajszba, Egy ideig a csinálásnak is. a kakarcsot, azért nem döntük a karszot. Kifordul a lépéssel, lányok. Ez az lányok! Forduljatok a közönségteli Istenhez. Hajtsd a lábad. Dugj a falon. Részállunk a fiúknak, azt nagyon szeretik. Oda nézzetek! Ez áll a figura, kérem! Azaz lányok, azaz! figyelem! Ahogy mondtam, ez hajdanában, danában történik. A fonóban, ahova összegyűltek a lányok, hogy megfonják a fonalat, amiből majd megszövik a kendőjüket. De itt a fonóban nem csak táncoltak, nem csak szőttek, fontak egész nap, hanem játszottak is. Tudtok játszani, lányok? Biztos tudok! Jó, ide jó. Akkor játszunk valamit. Gyertek, csináljunk egy kicsi kört, fogjuk meg egymás kezét. Fogd meg az ő kezét, kendőjét is megfoghatod. Szépen sétálunk körbe. Figyelj, jön a nóta! Hogy mit játszunk, lányok? Azt játszunk, lányok. Viccket, vackot, vagy barackot, ugorjunk le, lányok. Mit játszunk, lányok? Azt játszunk, lányok. Viccket, vackot, vagy barackot, ugorjunk le, lányok. Mit játszunk, lányok? Azt játszunk, lányok. Viccket, vackot, vagy barackot, ugorjunk le, lányok. Játszottak, hajdanában, danában, a fonóban a lányok. De egyszerre csak valami zörgésre lettek figyelmesek az ajtón kívülről. Fiúk, kezdjetek el jó hangosan zörögni. Még hangosan. Jó lesz. Meghallották az zörgést a lányok, meg is álltak a játékban, és kiszóltak az ajtón kívülre. Kiáltsátok ki jó hangosan, hogy ki van oda kint? Ez a beszéd nagyon jó volt. Erre megszólalnak a fiúk. Jó mély hangon, férfiasan, keményen. Kiáltsátok vissza, hogy itt vannak a betyárok. Erre a lányok jól megijednek. Dehogy értek meg, egész nap a betyárokat várták. Ja? Nem tudtam. Főleg az Amina. Lányok, megmutatom, mit csinálunk. Emeld a kendőt a magasba, 3 számolunk, a harmadikra sikkanunk egyes így, hogy... Jó, gyere. 1, 2, 3. Na, így kell csinálni. És már érkeznek is befelé a fonóba a rettenetes betyárok. Fogd a botot, hogy Halló, gyere utána! A betyárok összegyűlnek egy kis lovon, dorombat csinálnak. Arról, avakogyból jönnek a betyárok, összegyűlnek egy kis lovon, dorombat csinálnak. gyertek ide mellé, fordulj a közönség felé, üsd a földön. A betyárok azt kiabálják, rettentő félelmetesen megmutatom, mit figyelj. Jaj, együtt, rajta. Jó lesz. A lányok meg csúlyogatnak. Tudjátok, milyen az a csúlyogatás? Ilyen. Jó hangosan, figyeljetek. 1, 2, rajta!
állították a musikát. Régen nem itt távkapcsolóval állították meg, dehogy is. Oda kiáltottak a zenekarhoz. Kiáltsad oda, te fiatalember, jó hangosan az, hogy Ácsi! Ácsi! Meg is állt a zenekar, mert a betyárok rájuk szóltak. Incsetek egyet a Gyurinak, tudjátok, ő a Gyuri, a Macska Gyuri, így, hogy mintha ide akarnátok hívni. Mondjad neki azt, hogy na gyere ide, édes fia. Na gyere ide, édes fiam! Gyere, gyere! Oda, oda, egészen oda. Igen. Az összes betyár mutasson rá így ujjal, és mondjátok neki azt egyszerre jó hangosan, hogy csárdást húzzál, a nem jója! Csárdást húzzál, a nem jója! Úgy van. Nem másért húzatják a betyárok a csárdást a fonóban, mint hogy megtáncoltathassák a szép falubeli lányokat. Egy betyár egy lány, másik betyár a másik lány, harmadik a harmadik, negyedik a negyedik. Én is kérek szépen majd levet egy levet. Jön a nóta! Fogjátok meg egymással, A varány a szélen, kinyílott a tulipán, a barázda szélen. Egy-két szál, három szál, kapoltál rózsám. megmondjuk vissza más irányba is. Egy-két szál, három szál, kapoltál rózsám. Fiú, hallgassátok meg a lányokat! Hallgassátok meg a lányokat! Világán, hallgatja nincs a süti napok ágyán. Estétől, a Ség a fiatás pályán hajnalig, estétől reggelig, vajjal a pályán hajnalig. Forduljatok a közönség felé, kérünk szépen nagy tapsot a társasoknak, halljatok meg előtt! És a zúgó taps után a zene ütemére egy vas tapsot is kérek szépen a táncosok egy Figyelem, összes szereplő! Összes szereplő, meghajlás! Még egy meghajlás! Hátra lépünk egy lépés hátra, de úgy zúg a taps, hogy visszajövünk egy lépés. Összes szereplő, meghajlás! Még egy meghajlás! Hátra lépünk. És amikor a szereplők odaadják Leventének a kellékeket, kérek szépen ide egy felnőtt segítséget, ehhez a lépcsőhöz kérek szépen egy felnőtt segítséget, és ahhoz a lépcsőhöz is kérek szépen egy felnőtt segítséget, és amíg levonulnak a gyerekek, addig elmondom, hogy a Kolompos Együttes rázendít a búcsúzó dalra, ami nem más, mint hogy úgy tetszik, hogy jó helyen vagyunk itt. Ezzel köszönünk el tőletek, ezzel köszönjük meg a sok tapsot, a sok nevetést, a közös játékot, a közös